Sziasztok! Káposztásmegyeren vagyunk Újpesten, és ugye Káposztásmegyert, aki nem ismeri, az jellemzi, hogy mellettünk van az erdő, nyugodt, csendes, abszolút zöld övezeti. Tehát hiába panelok, egyszerűen annyira zöld, mintha körülbelül erdőben élnénk, nagyon jó levegő van, csendes és nyugodt, és ami nagyon fontos része a biztonság. Szerintem az egyik legbiztonságosabb környék. Jelenleg Andrea lakását fogom nektek megmutatni. Egyébként az én gyermekeim is itt nőttek fel, és én itt voltam nyugodt, hogy ők biztonságban vannak, ahogy Andrea lánya is itt nőtt fel, most már ugye nagy és kirepült, ezért is döntött úgy, hogy most már kirepülne ő is innen, és menne egy kisebb ingatlanba. Ez egy 70 négyzetméteres, nagyon szépen generál felújított lakás, mindenki lett cserélve. 2018-ba költöztek be, és teljesen szét lett bombázva, és minden nagyon magas minőségű alapanyagokból lett megcsinálva. És ami nagyon fontos része szerintem az, hogy átszellőztethető az ingatlan, tehát két irányba néz, nagyon világos. Maga a társasház egy 3 emeletes, cseréptetős társasház, ami nagyon fontos ennél, hogy teljesen más, mint az Újpest központban lévő 70-es években épült panelok. Ugye ezek 87-ben épültek. Itt ezeknél a paneloknál az a lényeg egyébként, hogy ugye a két betonlap között van nikkel-szigetelés is, ez volt az egyik, ami változott. A másik pedig az, hogy alapból termonyílászárókkal volt szerelve, csak annó még fával. Ezek ki lettek cserélve most műanyag nyílászárókra. Vannak redőnyök, klíma, és abszolút, tehát körülbelül bejövök, és olyan érzésem van, hogy egy újszerű ingatlanban vagyok, egy új építésű ingatlanba jöttem be, csak még, én azt mondom, hogy még inkább magas minőségben. Tehát maga a járólapnak a minősége, a konyha minősége, és maga az elosztása a lakásnak remek. Külön van a gyerekszoba, külön van egy hálószoba, van egy nagyon szép világos nappali, és emellett maguk ugye a vizes blokkok, amik szintén generál felújítottak, külön van ugye a fürdő a WC-től, és maga a fürdő is egy olyan minőségben lett felújítva, és annyira gyönyörű. Egyébként maga az ingatlan tehermentes, és hogyha érdekes, akkor kattints a linkre, nézd meg!